emberek természetes illata, a tevékenységek természetes velejárója, az hozzátartozik az élethez, nem nálunk. Nálunk úgy tűnik, hogy minden egy ilyenfajta artificiális, mesterségesen jónak tartott, mindenképpen szintetikus illat irányába tolódik el. Ez tényleg így van. És ennek nem az illatszerek a fő bűnösei, hanem a mindennapi élet, mindennapi helységeknek a megváltozása és a tevékenységeink leplezése, vagy a működésünk leplezése, a dezodorok és minden egyéb, ami a hajdan volt természetes állapotnak a kísérő jelensége. Mit tegyen az, aki látja ezeket a reklámokat nap mint nap, azt látja, hogyha nem botlik meg a légy a konyhájának a pultján, akkor ő egy nem gondos anyuka, hogyha nem patyolattiszta a lepedő vagy az ing, akkor egy nem gondos étteremvezető, vagy mondjuk nem lepedő van, hanem abrosz. Mit tegyünk? Hogy tudjuk felvértezni magunkat ez ellen, ha fel kell? Bizonyos értelemben persze most így eltúlozzuk ezt az egész hatásrendszert. Nem vagyunk ennyire védtelenek, és nem vagyunk tökéletesen kiszolgáltatottak, és a józanész azért nagyon gyakran győz. Tehát felnőtt fejjel és kellő tapasztalattal helyére tesszük ezt. Tudjuk azt, hogy nem lehet az, hogy egy jól odaégett írnai edényen egy mozdulattal olyan ragyogó csillogás keletkezik egy szertől, amilyet a reklámban látunk. Reklámszakemberek ma már azt mondják, hogy valójában a termékek javarészének az a tulajdonsága, hogy nincsen igazi minőségi különbség köztük. Tehát nem lehet nagyon azt mondani, hogy egyik mosópor gyökeresen más, mint a másik, mert ezek nagyon hasonlóan, mondjuk így, hogy jók, mosnak. Főként, hogy ezeknek egy részét ugyanazok a cégek gyártják. Nem beszélve erről. Tehát ma már sokkal inkább azt mondják, hogy ez nem az egyes termékek közötti verseny, hanem csak egy brand verseny. A felkeltett kedv lesz az, ami inkább ezt, vagy azt veteti meg. A reklámnak van is egy ilyen hatása, és ezt számtalanszor bizonyítják felmérések és pszichológiai vizsgálatok, hogy önmagában attól, hogy ismert egy termék, hamarabb választjuk. Tehát ha ott állunk bizonytalanul mondjuk a pult előtt, az önkiszolgáló részlegen, és le akarunk emelni egy termékből, előbb nyúlunk azért, amit sokszor láttunk megjelenni valamilyen reklámban, mert attól, hogy ismerős, egy picit megbízhatóbbnak tűnik. És ez már elég a reklám célja elérése szempontjából, hiszen bizonyos döntéseknél, ezt kell fölismernünk, hogy a reklám a döntés pillanatában játszhat szerepet, elbillenti a mérleg nyelvét. Jelenleg mintegy 70-100 ezer vegyi anyag van jelen a piacon, számuk minden évben 1500-al nő. Én amikor nézem ezeket a reklámokat, és azt mondják, hogy még erősebb tisztítóhatás, majd jön egy 6 szótagú szó, amúgy egy mukkot sem értek, azt gondolom, önnek jelent valamit. Ezek a szavak, ezek valószínű, hogy azért kerülnek bele, hogy a érzékeny bőrűeknek is alkalmasságát, ártalmatlanságát, vagy valamelyik másik szerhez képest mondjuk fokozott hatékonyságát igazolják. Régen elég sok egyszerűbb vagy kisebb cégtől származó termék került egész egyszerűen úgy forgalomba, hogy azt írták rá a magyar címkére, hogy bőrgyógyászatilag tesztelt, és akkor ez mindent überelt, hogy így mondjam csúnya szóval, tehát mindent felülbírált. A mai etikai szabályai, azt hiszem a reklámozóknak is ezt azért nem engedik meg, hogy mondjuk valaki egy kis a németországi magánpraxisban 20 betegére rákánt valamit, és akkor az nem okozott gondot, és akkor az bőrgyógyászatilag teszteltnek legyen minősítve. Elég komoly procedúrán esnek át ezek a szerek, az alap összetétel toxikológiai vizsgálatától kezdve egészen a kísérletes, néha még bizonyos esetekben állatkísérletes előző fázisok, amikor ugye a veszélytelenségét még ha nem is közvetlen az emberi bőrre kerülő, de tisztítószerként mondjuk azért maradékában, vagy az emberi bőrrel érintkező anyagokkal kapcsolatba kerülő szerekről van szó. Tehát eleve ugye bizonyos alkotórészeket tilt, mind a kozmetikai, mind az tisztítószereket előállítását szabályozó különféle törvények, tehát bizonyos szereket az Európai Unióban nem is lehet alkalmazni szerekben. Vannak olyan anyagok, amelyek nagy
karriert futottak már be az iparban, és minden toxicitás és egyéb sajátosságukat elég alaposan ismerik, tehát ezekkel nem kell minden tesztet újra megcsinálni nyilvánvalóan. Milyen ezek? Tehát, hogyha elolvasom az összetevőket, mi az, amiben bízhatok 100%? Most már ugye sok mindenen rajta vannak az összetevők, hála Istennek. Tulajdonképpen a legmisztikusabb terület egyébként a legutóbbi időkig a különféle illatanyagok és parfümök voltak, mert a cégek, kozmetikum, illatszergyártók ugye ezeket védték a legjobban, de aztán született egy európai irányelv, hogy bizonyos deklarált összetevőket fel kell tüntetni a csomagoláson, hogyha szerepel, hiszen ennek a bőrgyógyász személyével esetleg komoly allergiás következménye lehetnek, ha nem teszik. Egyébként a bőrgyógyászok általában nem lelkesednek azért, hogyha mindent illatosítanak a WC papírtól a papírzsebkendőig. Nem biztos, hogy ez célra vezető. Miért nem? Valószínűleg könnyebben eladható, de hát ugye ezek az illatanyagok nem közömbösek, és történetesen azért vannak kollégáimnak is történetei illatszerrel, kellemesebbé tett WC papír, például akár egy allergiás gyulladás is okozhat azon a ismételten használt bőrfelületen, ugye, vagy tisztított bőrfelületen. Very nice. Huh? Hey. Hey. Look at that. Look at him. I gotta give you something real good, too. I'm gonna show it to you. Come on, buddy. Don't be like me. A függönymosószer adalék egyedi összetételének köszönhetően, ugyanis csak nem ionos felület aktív anyag van benne, ami minden másban van. Szappan, ez is nagyon egyedi, enzimek, az is mindenben van. 15-30% oxigén alapú fejlődő, az is mindenben van. De mindegy, a függönymosószer adalék az eltávolítja a függönyökre rakódott port, szmogot, füstöt, nikotint és virágporokat. Tehát nem lehet csak úgy mosni a függönyt, hogy csak berakom a szokásos mosóport. 50 évvel ezelőtt mit csináltam? 50 évvel ezelőtt nem volt smog. Piszak sem volt. Nikotin volt, füst volt, por volt, virágpor volt. Egyébként ez a kedvencem. Tehát milyen virágpor? Tehát, Ádám, nálatok nagyon komoly probléma, hogy a virágpor elrakódik a függönyre? Abszolút. És évi hány kiló virágport kell eltávolítatok a függönyötökről? Én évente azt hiszem 22 kiló virágport szoktam kicsavarni a függönyből. Múltkor leszakadt a karn, és annyi virágpor volt a függönyből. Tehát akkor ennek a terméknek van létjogosultsága, ugye? Abszolút. Erre nagyon nagy szükség van. Now I go cleaning windows.